Jó, ez nagyon érdekes felvetés. Tehát magyarán az a termék, ami mondjuk Ázsiából jön, most nem azért, mert bármi bajom van az ázsiaiakkal. Azért azt figyelembe kell venni, hogy ez az eltarthatóságban, ez a ipari feldolgozás tekintetében egy hátrányt jelenthet. Sajnos, hogy egy mikroorganizmusokkal vagyunk együtt szimbiózisban. Az Európai Unió élelmiszerbiztonsági politikája a termelőtől a fogyasztóig az élelmiszerellátási lánc egészét lefedi. Azt hivatott biztosítani, hogy az élelmiszerek és a takarmányok biztonságosak és táplálóak legyenek, az állatok egészsége és jóléte szintén egy nagyon fontos szempont, illetve a növények egészsége magas szintű védelemben részesüljön, és ugye nyilván nagyon fontos, hogy a feldolgozott nyersanyagból is jó minőségű élelmiszer legyen előállítva. Cserélődtek a beszélgető partnerek, de csak részben. Továbbra is itt van velem Friedrich László, Élelmiszertudományi és Technológiai Intézet igazgatója, illetve, ha nem botlok bele, dr. Nguyen Duc Quang, egyetemi tanár, tudományos és innovációs ügyekért felelős intézet igazgató helyettese. Mindenkinek elmondtam a címét. Térjünk rá az élelmiszerbiztonságra, bár egy korábbi szegmensben ezt már említettük. Mit jelent az, hogy biztonságos élelmiszer 2025-ben az Európai Unióban? A biztonságos élelmiszerrel jól állunk. Szóval ez jó, ez megnyugtató. Ez egy abszolút. Az Európai Unióban, az előzőkben is már beszéltünk róla, az Európai Unióban már nem beszélünk arról, hogy élelmiszer biztonságnak a kérdése. Ezen túl vagyunk. Már régóta itt az élelmiszer minőségekkel foglalkozunk, minél hatékonyabb, minél nagyobb tápérték, és a többi, és a többi. De a biztonság szempontjából azért figyelembe kell venni, hogy egyik a minőségmegőrzés, fogyaszthatósági idő, de az a romlási folyamatok. A másik viszont a patogén mikroorganizmusok, azok a mikroorganizmusok, amelyek egyéb megbetegedést okoznak. Hányás és a többi, hasmenés és a többi, akár halált is okozhatnak. Most olyan technológiák, olyan tárolás technológiák, olyan eljárásokat alkalmazunk, olyan higiéniai feltételek vannak már az Európai Uniós üzemekben, amelyeken ezen túlléptünk. Természetesen ezt folyamatosan monitorozni kell. Ellenőrizni, és erre megvannak a laborok, a belső ellenőrzési rendszerek, és cselekedni kell adott esetben, hogyha valami olyan irányba mozdul el, ahol beavatkozás szükséges. Ez egy működő rendszer, tényleg nagyon szigorú és nagyon jól betartott szabályozásnak az eredményeképpen jön ez létre, és működik. Mindez azt követően, hogy a nagyon jó minőségű nyersanyagot begyűjtöttük. Így van, de ez már visszahat, mert megint csak az ellátási láncot kell figyelembe venni, mert ez megjelenik a mezőgazdasági termelésben, legyen az állatjólét, ami szóba került, legyen az a szermaradványok kijutatása, műtrágya és a többi, hogy milyen az alapanyagnak a háttere, szermaradványi, peszticidek és a többi, illetve a másik a feldolgozás technológia, és ez egészen végigmegy a fogyasztóig, mert benne van a logisztikának a hűtőlánc kérdése, benne van a kereskedelemnek a hűtőlánc, az árukezelés része, és a nagy felelősség, ami mindig egy nagy kérdés, egyben, hogy a fogyasztó hogyan tartja, hogyan tárolja az élelmiszert. Ennyit szeretnék hozzá fűzni, hogy igen, abszolút egyetértek az igazgató úrnak a véleményében, hogy igen, 25-ben Európai Unióban nem az a probléma az élelmiszerbiztonság, hanem maga az a veszélyekkel kéne számolni, például, hogy itt beszélünk egy kicsit a klímaváltozásából adódóan, hogy az a mikroflóra vagy mikrobiológiai változása, és azon milyen megoldást tudunk nyújtani annak a kivédésére, az a változott mikrobiológiai flórával. A másik, amit még beszélünk egy kicsit, hogy egy ilyen havária helyzetet, hogy például, hogy egy migránsok, meg az egyéb ilyen az a mobilitásából adódóan, hogy az például egy élelmiszer behozzuk Afrikából, vagy távol-keletről, Ázsiából, és azon a mikrobiológiai, vagy hogy ezek az biztonsággal mennyire lehet Európában adaptálni, és mennyire ellenálló az élelmiszer biztonsági rendszerünk, amely képes kezelni ezeket a problémákat. Jó, ez nagyon érdekes felvetés. Tehát magyarán az a termék, ami mondjuk Ázsiából jön, most nem azért, mert bármi bajom van az ázsiaiakkal, tartalmazhat olyan anyagot, amire az én európai szervezetem nincs teljes mértékben felkészülve. Nem fogok beteg lenni tőle, csak mondjuk másképp reagálok rá. Értsem így?
Abszolút, igen. Szóval erre figyelni kell, hogy a különböző országokból, Távol-Kelet, Afrika és a többi, ahogy professzor úr említette, származó alapanyagoknak más a mikroflórája. Lehet ugyanúgy szalmonella az egyik másik, de azért szalmonellának több mint 3000, majdnem 4000 alfaja van. Ez ijesztő. Fakadóan ez lehet olyan, amit esetleg a mi alkalmazásunk, technológiánk, az adott fertőtlenítőszerek és a többi alkalmazása nem biztos, hogy arra minden tekintetben megfelelő vagy alkalmas. Ezt folyamatosan figyelik, és folyamatosan mérik. Ezért vannak a kutatások, ezért vannak a fejlesztések, hogy ezekre felkészüljünk, és ez gyakorlatilag ez ugyanúgy, hogy a humán oldalon utazunk össze-vissza, ugyanúgy higiénikus minden, más országban higiénia megvan, a Ázsiában és a többi, ugyanakkor mégis egy olyan mikróba jelenik meg, ami a mi szervezetünk számára okozhat. Igen, idegen szervezetünk számára. Igen, nem. Na és most fog előjönni belőlem a laikus, mikor itt van két szakember velem szemben. Nekem rettenetesen rosszul esik, amikor a boltban azt látom, hogy termék, biominősítésű termék. Most akkor hogy vagyunk ezzel? Tehát a bio az jobb, vagy egyszerűen csak biominősítése van, de a másiknak is ugyanaz a minősége meg a tápértéke, mert ez nagyon sok embert foglalkoztat. Ez a biokérdés, ez egy fontos kérdés valóban. Hogyha megnézzük az Európai Unióban is ennek az arányát, mert az ilyen élelmiszereknek vagy alapanyagnak az arányát, az kicsi, de folyamatosan nő. Most kicsit lassult egyébként ennek. A Covid óta lassult ezeknek az aránya, meg annak köszönhetően is, hogy a termelékenysége a biogazdaságban előállított termékeknek azért jóval kisebb, ezért az előállítási költsége nagyobb, piaci oldalon egy drágább terméket eredményez. Visszább ment ez, mert már a fogyasztói oldalról azért, ahogy emelkedtek az árak egész Európa szerte, nem biztos, hogy annyira meg tudják engedni maguknak, hogy ilyen terméket vegyenek. Az, hogy jobb vagy rosszabb, ez egy érdekes kérdés, én nem innen világítanám meg, hanem onnan, hogy minőségi kérdés természetesen, de az, hogy ezeknél a termékeknél nem használnak mondjuk annyi vagy abszolút nem használnak permetezőszereket, a peszticid maradványok és a többi. Szóval ezek mindenképpen előnyösek, de azért azt figyelembe kell venni, hogy ez az eltarthatóságban, ez a ipari feldolgozás tekintetében egy hátrányt jelenthet, mert az ilyen termelésnél jellemzően az alapanyag nem egységes lesz. Nem is érik egyszerre, és a többi. Szóval azért nehéz korlátok között tartani ezeket a termékeket, de az kétségtelen, hogy alapvetőleg egy kvázi tisztább technológia eredményeképpen születnek. Na és akkor itt van a másik nagy kérdés, megint az élelmiszerbiztonság kérdéskörében, az eltarthatóság, tartósítás, meg nyilván a vegyszerek használata. Tehát ez megint egy ilyen vörös foltként jelenik meg ugye az emberek előtt, hogy vaxolva van a gyümölcs, színezve van a zöldség. Mi a helyzet ezzel a kérdéssel? Tehát nyilván, hogyha élelmiszerbiztonságról és bevizsgálásról beszélünk, akkor ezek a szerek úgymond, ezek nem ártanak nekünk. De hogy rajta vannak a terméken. Kimondva. Igen, ez hosszú-hosszú vizsgálatoknak, kutatásoknak az eredményeképpen születnek meg azok az alkalmazás technológiai folyamatok, amelyek engedik, mondjuk lásd egy vaxolás felületként, coating technológia, hogy az ehető bevonatok esetében például szeletelt gyümölcsök, ami már ilyen ready to eat, vagyis közvetlenül fogyasztható gyümölcsalátákat, zöldségeket jelenthet, hogy ezeknek a hatását tényleg hosszasan vizsgálják. Mikrobiológiai szempontból, fizikai, kémiai paraméterek, érzékszet, és a többi, és a többi. Hogy ezektől mi nem tartunk, vagy én nem tartanék ilyen szempontból, sőt ez előre visz, mert erre van igénye a kényelmi termékek irányában. Mondjuk, hogy a szakember nem tart ettől, akkor ez megnyugtató. Igen, én azt gondolom, hogy... Hozzáfűznék még egyen a probléma témakörhöz. Igen, hogy régen, amikor most mondjuk, hogy tartósítási eljárásokban használtuk például, hogy néhány ilyen természetes tartósítószer, például citromsavat, például tejsavat használtuk, vagy akár aszkorbinsavat, amit mondjuk, hogy tudjuk, hogy egy ilyen pozitív tulajdonság, csak hogy a köztudatban még mindig agyon van, hogy használjuk valami, úgy volt egy időszak, hogy számokat, és hiányolom egy ilyen kicsit ilyen szakmai ismereteknek a publikálása, vagy ilyen nyilvánosságra hozatalára, amely mondjuk, hogy igen, fogyasztók ismerjék,
hogy mi azok, amik tényleg ártalmas lehet, és melyik azok az, amik nem ártalmas, és hozzáfűzném még, hogy a tudomány vagy technológiai fejlesztés már olyan tartósítási eljárás technológián rendelkezünk, amelyek egyáltalán nem is használjuk kémiáliás. Például, hogy itt az intézetünkben is van egyek az nem termol módszerek, amik mondjuk meg lehet hosszabbítani, például, hogy az igazgató ma is tartott egy előadás, vagy HHP technológia, vagy pulzáló technológia, amik nem termikus eljárás, és szintén lehet meghosszabbítani például egy gyümölcslének a minőségét, akár ilyen néhány 3-6-szorosra, és akkor ugyanaz a minőségét. És itt egyáltalán nem tartalmazza semmi ilyen kémiáliás. És akkor itt beszélünk egyeket a technológiában, és akkor lehet visszakanyarodni, hogy a tartósítási eljárások, vagy élelmiszer tartósítási eljárás már olyan fejlett technológiával rendelkezik, amit most használunk most az iparban, amelyik mondjuk, hogy igen, hogy egyeken az ilyen problémákkal nem kell beszélni, ugyanaz, mint élelmiszerbiztonsági témakörren. Csak azért, hogy még hiányzik hogy hívják, hogy nyilvánosság, vagy ilyen az információ áramlás, amit mondjuk egy ilyen szakemberektől, és akkor az fogyasztóik, hogy ők is tudják elfogadni, hogy ilyen eljárásnak az ártalmasságát. És akkor most beszélünk, hogy igen, hogy a feladatunk az következő, hogy próbáljuk meg, hogy nem csak az influencer szerzett a szakmai ismereteket, hanem inkább ilyen szakembereket, egy egyetemeknek, a kutatóintézeteknek a feladata és médiákon keresztül, hogy tényleg, hogy a fogyasztókkal ilyen nyilvánosan, olyan transzparensen kommunikáljuk egymással, hogy egy adott élelmiszer mi az, amit igen, előnye, és mi az, ami tényleg, hogy technológiai még ilyen gátja vannak annak a dolognak a megvalósítására, és bízom benne, hogy egy ilyen tevékenységnek a fokozásában el tudunk érni, hogy fogyasztók is mindig megtalálják a megfelelő élelmiszert. Tehát akkor gyakorlatilag a fogyasztói tudatosság a fogyasztói nevelést is jelenti. Tehát, hogy ne vegyük készpénznek azt, hogy az Európai Unióban előállított biztonsági kódokkal, illetve minősítéssel ellátott élelmiszer még a világ plusz 2 nap eltartható és fogyasztható. Igen, leegyszerűsítve. Igen, osztom professzor úr véleményét, teljesen egyetértve vele, és ezt is írtam fel magamnak, de összebeszéltünk volna, hogy a fogyasztói edukálás. Szóval tudni kell pontosan a fogyasztónak, hogy mi mit jelent. Mert amikor a elbetűs adalékanyagok felsorolása kerülnek a címkéken, a termékek címkéjén, akkor sokan megriadnak tőle. Pedig nagyon sok termék, vagy nagyon sok adalékanyag az a természetes adalékanyagok között van. Idáig is fogyasztottuk, meg korábban is, mert a citromlé benne van. Csak nem volt ebetűvel jelölve, ugye? A tejsav a húsba természetesen tele vagyunk ezekkel a dolgokkal, hogy a tejtermékeknél, de nem ismerjük ezeket pontosan, és akkor aki nem ismeri, vagy a féligazságok jelennek meg sokszor ilyen média rendszerben, mert nincs meg ez a tájékoztatás, erre nagyobb figyelmet kell fordítani, az biztos, és helyre lehet ezt tenni, és még annyit hozzátéve, hogy ezek a kíméletes tartósítási módot, amit Kronk professzor úr említett, ezek nagyon fontosak, és adalékanyagok vagy nélkül is meg tudjuk csinálni azokat a nem csak eltarthatósági, hanem termékminőségi fejlesztő technológiákat, eljárásokat, amelyek a termékek minőségét fejlesztik. Na és hogyha már az edukáció szóba jött, mint olyan, ugye professzor úrnak a szakterülete a mikrobiom, illetve a bélflóra, köztudott tény, hogy gyakorlatilag az immunrendszerünk az egészséges bélflóránkon múlik. Tudjuk-e mi ezt? A fogyasztók, a vásárlók, hogy tegyünk jót magunknak, vagy legalább ne ártsunk magunknak? Hát igen, sajnos, hogy egy mikroorganizmusokkal vagyunk együtt szimbiózisban. Ami részben jó. Nem tudunk élni. Ha lehet megmondani, akkor az a bélflórá egy emésztőrendszerünkben, az így könnyebben, akkor több a mikroorganizmus sejt, mint amennyi sejtünk van. Az a 10-16-án, ezt szoktam kalkulálni a hallgatókkal, hogy ha meg összesöpörjük az összes mikroorganizmus, amit bennünk laknak,
akkor körülbelül egy ilyen átlagosan körülbelül egy 1,5-3 kilogramm mikroorganizmus nyom az idejében. Sajnos, hogy igen, hogy ők nagyon sok bosszúsággal van együtt, de sok hasznos tevékenységen. Tehát magyarán rossz táplálkozással mi őket rossz irányba befolyásoljuk. Abszolút, de ők befolyásolják a tápanyag felszívódását, befolyásolják az egészségünknek a állapotát, úgyhogy velük meg kell barátkozni, vagy majd együtt kéne működni velük, ahhoz, hogy egészséges legyünk. És ugyanaz egy adott élelmiszernél is. Ugyanilyen a hegyet. Az a baj, hogy amit leszűrtem ebből a beszélgetés szegmensből, az nekem annyira nem tetszik. Megmondom, hogy miért. Tehát magyarán, ha egészséges életet akarok élni, oda kell figyelnem magamra, hogy milyen táplálékokkal tartom fent a testemet, illetve oda kell figyelnem arra, hogy, amit mondtam az előbb is, hogy gyakorlatilag rendben van a minősége, de hogy rajtam múlik, hogy mennyi ideig használom én fel, azaz milyen rövid idő alatt használom én fel. És erre még azt érzem, hogy a nagy többség nem is, hogy nincs, hogy felkészülve, nem is számítana. Tehát a nagy többség azt látja, megyek, megveszem, mert árulták, szép a csomagolása, viszonylag sokba került, megeszem, és az nekem jót tesz. De hogy nem ez a valóság, tehát nem erre kellene figyelni, a másik vetületére kellene jobban odafigyelni, hogy tudatosan fenntartsam a szervezetemet, vagy a szervezetem egészségét. Így van, hát ezért kell megválasztani. Ez egyénfüggő, ahogy professzor is mondta, hogy a mikroflóránktól függ, milyen tápanyagokkal is látjuk el őket. És figyelembe kell venni, tényleg egyénfüggő, hogy kinek mi a fő. Ugye a fő források, a makromolekulák, a szénhidrátok, a zsírok és a fehérjek is. Ezeknek az egyensúlyát kell megteremteni. Egyik se jó, nagyon egyik vagy másik irányba megyünk. Persze ez a fizikai igénybevételtől is függ, mert hogyha állandóan sport, aktív mozgás, izomműködés, egyebek, akkor a szénhidrátok szükségesek, mert gyors energiát adnak. Más a zsírok, hogyha mennyiségének a szerepe nagyobb, logikusan hideg van, mert a hőháztartás biztosítja. A fehérje meg a regenerációban, a hormonok és a többi működésében játszanak szerepet. De ezt mind figyelembe kell venni, és az sem mindegy, hogy honnan származnak ezek az alapanyagok, illetve ezek a termékek. Annyit hozzáfűznöm, hogy mindenki saját magáért felelős. Sajnos nem tudunk segíteni senkin, aki mondta, hogy saját magában nem tud törődni. Az, hogy azért szoktuk mondani, hogy az eszen, aki vagy. Pont. Ennyit. Az jelenti, hogy ha akarod, hogy egészséges legyen, ha akarod, hogy igen, hogy kevesebb betegség legyen nálad, és hogy mindig jó fitnek érzed magad, sajnos vele kéne törődni. Magyarul olyan élelmiszer, olyan dolgokat választott magadnak, ami adott egyébként. Igen, abszolút lehet, hogy a piacon rendelkezés. van, és akkor amit neked legjobban tetszik. És lehetőleg ne az szerint, hogy mit mondanak az influencerek, ugye? Pontosan. Esetleg hallgass rá a szakemberekre. Mondjuk ez lenne az ideális, de megint csak ebben vagyunk kevesebben, akik a szakembereknek szeretnénk elhinni azt, amit tényleg ők a tudásuk legjavát átadva próbálnak meggyőzni arról, hogy mi a jó nekünk. De nyilván a választás mindig a miénk marad. Így van, a felelősség is. A felelősség is. Köszönöm szépen. Mi is köszönjük szépen. Illetve a KAP elindított 2024-ben egy projektet, a KAP Ambition-t, amely különös figyelmet fordít a fenntartható mezőgazdaságra, a rövid ellátási láncokra, a fiatal gazdák bevonására, ami szintén nagyon fontos, illetve az élelmiszer biztonságra az Európai Unión belül. A podcast sorozatunk második részében szintén szakembereket fogok kérdezni. Itt van velem Varga Péter, a Cibus Hungáricus Alapítvány főtitkára, közös agrárpolitika szakértő, illetve csatlakozott hozzánk Csili Árpád, Hargita megye fejlesztési ügynökségének igazgatója. Az legutóbb Csehországban voltatok, ha jól tudom. Mi volt az elsődleges célja ennek a látogatásnak? Nem csak a látogatásnak, hanem az egész tevékenységünknek azt gondolom az elsődleges célja az, hogy a fiatalok szülőföldön információ mentén, támogatások, kapcsolati rendszerek mentén
megélhetést kapjanak. A védjegyrendszer nem csak arról szól, hogy én kiváltok egy védjegyhez egy tagsági igazolványt, hanem minőséget vállalnak, és ezt ellenőrzik. És ez azért nagyon sok védjegynél nyilván szerepel, hogy ez helyi védjegy, és akkor ilyen meg olyan minőséget garantálunk, csak ezt senki nem ellenőrzi.